hogy vesszük a bátorságot, hogy ide születünk egy bolygóra, és ahelyett, hogy összetennénk a két kezünket, hogy egy ilyen bolygót kaptunk, mindenkit kinyírunk, aki egy kicsit is árt nekünk. Vagy nem árt, csak mondjuk nem tetszik. Vagy útban van, vagy nem tetszik, vagy el tudjuk égetni a zsírját. De ezt nézd meg, ezt nem csak az állatokkal tesszük, vagy ugye egyébként a természetben egy fával, vagy egy fűvel, hanem emberrel. Persze. Kicsit nem tetszik valakinek, akkor... Igen. Csak hát ugye az van, hogy tehát az gyilkosságnak számít. Törvény előtt felelsz érte. Mondjuk, ha nem háborús... Már azért például ezen a téren volt nagyon komoly változás, mert ugye most már a kutyák, és ugye ez az USA-ból indult, az USA-ban volt a legdurvább törvény, sőt, gyakorlatilag kutya rendőrség van, illetve ilyen kis állatrendőrség, abszolút, és azért az most már nagyon komolyan terjed Európában is, én azt látom a törvények szintjén már nagyon. Tehát ugye, ha már Magyarországon is, én azt gondolom, hogy ez egy ilyen fokmérő, hogy ha már Magyarországon is átveszünk olyan EU-s törvényt, ami, az már, de nem, mert ez a legalja nálam. Az EU-nak a legalja Magyarország, és akkor ha már itt is átveszünk olyan törvényt, és már pedig akkor ez már jó. Azért vesszük át, mert nagyon sok állatvédő van, tehát most már, és ezt is a kis emberek intézték. El kellett valahol kezdeni, így van. De gondold el, olvastam, gyerekkoromban, lehet, hogy azért lettem ilyen, vagy lehet, hogy azért olvastam ilyen könyveket, de elég sok ilyen Gerald Derrell, meg ilyen könyveket, és volt egy James Herriot nevezetű emberke, aki állatorvos volt Yorkshire-be, Angliába. És hát még a II. Világháború előttről szólnak a történetei, nagyon vicces, különben mindenkinek ajánlom, fantasztikus könyvek, több sorozat van belőle, vagyis egy sorozat van belőle, ez több kötet, és ő már akkor egy kutyát megmentettek, aki rettenetes körülmények között élt, és kimentették a gazdájából, és már ott arról van egy olyan párbeszéd, hogy sajnos nem lehet lecsukni a gazdáját, mert szellemileg fogyatékos. Tehát ez azt jelenti, hogy a világháború előtt Angliában már lecsuktak olyan embereket, aki nem bánt jól a kutyával, vagy akármilyen nyilván állatával. Nagyon sok dolog kiderül, hogy mit az ókorban jól volt, meg úgy volt, és arra úgy leszoktunk közben, és akkor most felfedezik, mint valami nagy újdonságot. Aha, ez igaz. Sok dolog. Na minden esetre én ezen elkeseredtem, hogy nálunk meg csak most, tehát így 100 év múlva. De legalább eljutottunk ide. Hát jó, előbb-utóbb mindenhol eljutunk, csak inkább előbb kéne, mint utóbb, mert közben nőnek fel a nemzedékek, akik vesztenek el dolgokat. Jó, essünk túl ezen a keserű pirulán még, jó? Na, akkor még egy ilyen dolgot említsünk. Hát a nevet megemlítem, rögtön tudni fogod, miről van szó. Tehát legyen még egy ilyen téma, hogy ami a környezetvédőknek talán nem túl jó marketing, vagy a környezetvédelemnek inkább úgy mondanám, nem a környezetvédőknek. A környezetvédelem ügyének nem biztos, hogy jót tesz. Ugye ez a Greta Thunberg jelenségnek lehet most már talán hívni. Igen. Ugye adott egy 19 éves kislány, vagy lány, nem tudom, minek nevezzük, egy lányzó, aki különböző nemzetközi szintű felszólalásokat tart környezetvédelem ügyében. Van egy tábor, aki ugye isteníti őt, tehát hogy ő az pápája a környezetvédelemnek, és úristen, és jaj, de jó is tapsol. A másik tábor meg azt mondja, hogy ezt a szegény szerencsétlen, mert egyébként beteg kislányt, akinek vannak tudomásom szerint a betegségnek valamiféle olyan vonzata is, hogy befolyásolható könnyen, meg, tehát ott valami az agyat érinti, nem tudom pontosan, már erre nem emlékszem, úgyhogy ezt inkább hagyjuk is. Ezt ne vegyék jegyzőkönyvbe, tisztelt bíróság. Szóval a lényeg az, hogy a politikusok, hogy megint előhozzuk a politikusokat, az önző szándékaikra használják, kinyilván gazdasági jellegű szándékokról van itt szó, csak is és kizárólag. Tehát azért, hogy tehát a környezetvédelmet erőltető, akikről beszéltünk, hogy abban is biznisz van, tehát azt erőltető politikusok, azok az ők is önző érdekeik érdekében kihasználják. Úgyhogy még egyet hadd mondjak el, hogy egy egész friss történet ezzel kapcsolatban, egészen friss, nem olyan rég történt, mennyi lehet, 2-3 hete, talán nem tudom, hogy részt vett egy ilyen elég komoly környezetvédők által tartott demonstráción, ahol több embert őrizetbe vettek, és kedélyesen elbeszélgetett a rendőrökkel, viccelődve, stb. Majd elvitték a rendőrök, úgyhogy ő közben vihorászott, stb. Fotó van róla, videó van róla, megnézhető a YouTube-on.
és jöttek a cikkek, hogy természetesen, hogy letartóztatták Greta Thunberget. Ugye a rendőrség kiadott egy közleményt, hogy szó nincs letartóztatásról. Pont úgy őrizetbe vették, hogy a többieket. Ennyit adott ki a rendőrség. Aha. Igen, nem csak, hogy ott el meg többen, még a barátai közül is észrevették, hogy te figyelj, ez tuti fix valódi volt, mert hogy és nagyon úgy néz ki, hogy most már talán kiderülni látszik, hogy ez ilyen, ő egyeztette le ott a rendőrökkel, hogy ezek barátai voltak ezek a rendőrök. És velük elvitette magát, hogy mekkora bullász, meg majd itt a sajtó, és majd... Szóval 19 éves, most akkor kérdés, hogy ezt mennyire lehet komolyan venni? Hát ez most nagy kérdés, hogy a médiát ugye felhasználni dolgokra, meg hogy az eszköz, meg a cél. Igen. Ugye ez azért örök dilemma az emberiségnek. Én azt gondolom, hogy én nem csinálnék ilyet, mert előbb-utóbb kiderül és visszavág. Tehát visszanyal a fagyi, valóban, de meg tudom érteni, hogy ilyet csinál. Tehát ez ugyanaz, mint a festményes sztori, hogy egyszerűen már nem tudnak mit csinálni, tehát hogy mivel hívják föl a figyelmet. Tehát amikor ott vagy a szigeten, és süllyed el, és már bokáig ér a víz, és még mindig azt mondják az elnök, hogy nem süllyed a sziget, és akik istenítik, azok azt mondják, hogy jaj, igen, akkor te nem tudsz mit csinálni, a másik arcába locsolod a vizet, hogy de ébredj már föl, és még mindig nem. Tehát, hogy azt is meg tudom érteni, hogy a Greta ezt csinálja, ha tényleg ez történt, hogy beszervezett. Azért magyarázat lehet, nem? Tehát azért, hogy ő ezt gondolja, hogy ez jó. Én inkább csak a betegségére tudok gondolni, hogy szerintem ez ad neki egy akkora, fanatizmus talán, vagy hogy mondjam. Tehát, hogy ő beleáll. Egy kis, vagy hiánya, vagy kevesebb kontroll. Tehát, hogy azért, hogyha nem vagy ennyire beteg, akkor mindig azért kontrollálod, mert van családod, akkor hogy mi lesz, és hogy egyáltalán. Tehát, hogy így, meg nem akarsz annyira keresztűzbe lenni, nem akarod, hogy bántsanak folyamatosan, és lehet, hogy ez van nála kiiktatva, ez emiatt a betegsége miatt, én erre tudok gondolni, de mindenképpen a céljai. Tehát most visszatérve arra is, amiről előzőleg beszéltünk, hogy most, hogy lehet, hogy nyernek, és én ezt nem gondolom, hogy üzletben, hogy most ez nem egy bűnös dolog, most, hogy üzletet vezetek, ugye nyilván ezt mondom, de hát nyilván el fogom kérni a termékeknek az árát, tehát nem fog mindent ingyen adni, hiszen akkor akkor nem élek meg, és be kell zárnom 2 hét múlva a boltot, és akkor meg ő, aki ott van, nem kapja meg azt a terméket, amit szeretne, vagy csak 3-szor annyi pénzért, mert el kell neki mennie messzire. De hogyha ott is ezt csinálja a boltos, akkor, tehát, hogy ezek között van jó. Tehát én azt gondolom, hogyha felépül arra egy üzletág, hogy olyan szélkereket gyártson, meg üzemeltessen, ami tényleg környezetbarát, és nem az van, hogy a mérnökök kussolnak, hogy itt azért nem annyira környezetbarát, hanem tényleg igaziból, akkor ezzel nincs gond. Tehát akkor kapja meg az ember a pénzét, aki ezt kitalálja, aki ezt kifejleszti, aki ebbe investál, rengeteg sok pénzt, energiát, stb., akkor ennek ezen legyen haszna, és az tök jó, hogyha ezen van haszna. Hiszen a világ így működik. Sokkal jobb, mint az, hogy így van. Nem is az, hogy a világ így működik, de meg is érdemli. Tehát, hogy mert ő ott volt, csinálta, és megcsinálta. De az, aki a kőolajat, ami ott feltört a kertjébe, eladja, és abból gazdagszik meg, és az tönkreteszi az egész bolygót, meg az egész emberi létet, az én azt gondolom, hogy... Te, mint üzletasszony, eladnád. Nem, tehát, hogy ezen sokat gondolkodtam, de nem. Csak nem megtörtént. Persze a kertemben csak úgy olajkutak nőnek. Jó. Nem tudom, hogy... Szóval szerintem ezt nem lehet jól csinálni, de tényleg az van, hogy és akkor, amikor én gyerek voltam, akkor állandóan az volt a szlogen, hogy fölösleges ezzel foglalkoznunk, mert amíg az olaj el nem fogy, itt úgyse lesz semmi változás. Hát azért ezt még most is nagyon sokan mondják. És még most is nagyon mondják. Sőt, egyre inkább így néz ki a helyzet. És így néz ki a helyzet. Nem nagyon engedő az olajlobbi ezt a dolgot, igen, ezt az elektromos autó dolgot elterjedni megfelelően. Igen, és hogy jön egy ilyen Greta, aki... Szóval én azt gondolom, hogy ő jogosan fél, és én más 19-20 évesektől is már hallottam olyan lánytól, aki azt mondja, hogy ő nem fog ide gyereket szülni, mert minek? Mert tönkre fog menni a föld, nem akar. Jó, nyilván ez is túlzás, tehát hogy én nem gondolom, hogy ez egy jó út, de ha már van, és vannak ilyen hangok, akkor az már nagyon gond. Nagyon nagy gond.
Hát mindenképpen. És én nem hiszem. Tehát én a Greenpeace-eseket se röhögtem ki, amikor, mit tudom én, habot fújtak az osztrák hát persze, bőrgyárba. Megértem az indulataikat. Persze, megértem az indulataikat, és elérték azt. Tehát, hogyha valamivel elérik, azon lehet elgondolkodni, mondjuk a festmények összefestése, meg akár egy Grétának a túl nagy hevessége, vagy a média megvezetése, hogy ezek az eszközök, ezek előre viszik-e az ő imidzsét, hogy mondjam. Tehát én azt gondolnám, hogy nem. Tehát, hogy ennek az a lényege, hogy őszinték vagyunk. Hogyha ott kiderül, hogy simlizünk, akkor néha... Hát igen, ez biztos. És annak sem örülök, hogy bálvány. Tehát én nagyon utálom ezeket a bálványokat. Tehát az, hogy politikusokat kinevezzünk meg akárkit, vagy akár a főnökömet, vagy a... Hát így működik az ember, pedig sajnos tehát, hogy ez nem. Szomorú, tehát, hogy emberek vagyunk, lehet, hogy az egyik embernek vannak bizonyos dolgokban jobb képességei, mint ahogy a Grétának is, tehát ki tud állni. Azért melyik 19 éves áll ki több ezer ember elé beszélni? Hát én sem mernék szerintem. Pedig van némi gyakorlatom ebben, de hát ugye az osztály az egész más. De szóval neki vannak olyan képességei, de attól még ő is csak egy 19 éves kislány. És néha bizony téved, néha rosszul csinálja a dolgokat, tehát lehet, hogy ez most tényleg így történt, és rosszul csinálta, de nem azt kell nézni, mi a célja. Az a célja, hogy legyen ennek a bolygónak jövője, és megálljanak azok a nyomorult jéghegyek, meg az összes többi folyamat.